ahol most vagyunk, még mindig a római katolikus plébánián Talján Dörögdön, tehát ide várjuk a rába közieket, és ez az épület, ami itt van, ez a Hasutasok című filmben, ez volt a bakterház. Itt annyiféle dolog történt a filmben, hogy el se tudom mondani, de ezt nem itt forgattuk, hanem aztán idehoztuk ezt a bakterházat, mert itt már főztünk. Itt tavaly például ezen a kis lukon kihajoltam, innen adtuk az ételeket, itt el nem tudom mondani, hány üstel készítettünk már dolgokat. Most meg az idén, amikor jönnek a rába köziek, tudom, hogy nagyon finom szörpöket fognak hozni. De hát ennél jobb helyet nem is lehet kitalálni, nézzük meg. Hát a régi 1780-ban már kocsmaként, lóváltóhelyként, beszállóhelyként működő Martonház, ami akkor nem Martonház, mert más lakott ott, ahol én lakom. Ott ugye a kocsmába, lent a talajban megtaláltuk ezt a feliratot. Ezt a kamera nem látja, azért mondom el, hogy én először azt hittem, nagyon furcsa volt a kocsma felirat, hogy 6 éven alul így egyéneknek a kocsmában tartózkodni, vagy azok részére italt kiszolgáltatni, szigorú működés, tehát tilos. Aztán rájöttem, hogy rozsdás, 16 éves gyerekek, 16 éves születésnapján, a Gyula bácsi is mesélt, hogy pontosan a születésnapján a Matton Pista bácsi nem szolgálta ki, hanem azt mondta, hogy majd 24 óra letelik, majd akkor másnap jöhetsz fröccsöt inni. De itt nem fröccsöt fogunk inni, hanem szörpöket, gyógynövénykészítményeket. Úgyhogy amit most nem lát a kamera, én már láttam, mert nagyon sok éve csináljuk már ezt az egészet. Itt kis székek szoktak lenni, és így beszélgetnek az emberek, meg mosolyognak. És ezt annak köszönhetjük, azért nagyon-nagyon várjuk a rába közieket, hogy ők jó hangulattal újra élővé teszik ezt a helyet. Úgyhogy ez egy nagyon fontos helyszín lesz. Most pedig azt mondom, ha egy picit a kamera tud pihenni, mert a kamera is elfáradt, ugye? Jó, hogy bemegyünk a házba, addig a kamera becsukja a szemeit, és akkor bent meg megnézzük, hogy van ez a múzeum. Szőke Bandi voltam innen a Hasutasok háza mellől.